amikor 10 évvel ezelőtt védte Orbán Viktort a TASZ színeiben, akkor Orbán Viktor tette valami olyan megjegyzést, amiben azt fejezte ki, hogy az a szervezet, ami őt akkor éppen védi, az káros. Nyilvánvalóan nem. Ön szerint hova vezethet ez a nyílt hadjárat? Tehát elképzelhetőnek tartja, hogy hasonlóan Oroszországhoz itt is betiltják ezeket a szervezeteket? Egyrészt Oroszországban se betiltották, hanem különböző korlátozó intézkedéseket vezettek be. Másrészt én azt látom, hogy hál' Istennek nincs olyan kötelezettségem, hogy napi szinten kövessem az új törvényjavaslatokat, de ez, amit tegnap ez a Németh Szilárd bejelentett, ez egy szintiszta provokáció, tehát nyilvánvalóan alaptörvényellenes maga a javaslat, hiszen magánszervezetek vezetői miért lennének kötelesek vagyonnyilatkozatot tenni. Szerintem az egész ez egy kommunikációs hadjárat, bluff, ami már a 18-as választási kampánynak a nyitánya. Hát azt Németh Szilárd sem gondolhatja komolyan, hogyha az ő feltételezése igaz is lenne ezekkel a szervezetekkel kapcsolatban, akkor majd különböző szervezeti vezetők, ügyvezetők, egyesületi elnökök vagyonosodása, az bármit is leleplezne, tehát azért ennyire hülye ő sem lehet. Ez egész egy nettó parasztvakítás. Tehát akkor nem tart attól, hogy ezen túl intézkedések is lesznek a kommunikációs praktikákon túl. Nyomás alá fogják nyilván helyezni ezeket a szervezeteket. Én a legnagyobb bajnak egyébként az egészben azt látom, hogy itt valójában a rövidebbet nem is azok a szervezetek húzzák, akikről egyébként a hírek szólnak, hanem hogy egész egyszerűen Magyarországon az embereknek végképp elmegy a kedvük. Eddig se sok volt, de végképp elmegy a kedvük, hogy adott esetben bármiféle közéleti aktivitást vállaljanak, egyesületet alapítsanak, egyesületbe részt vegyenek, vagy éppen tiltakozásokat szervezzenek.